De vagd be, hogy tetszik. Jó, egy kicsit. Elkaptam. De ritmus. Gyerünk, baby, rázd magad! Rázd magad! De jó ég. Egészen élveztem, de most már dolgoznom kell. Nem maradj, ne szórakozz, Lisa! Lisa! Gyerünk, testvér, tudom, hogy ismered a figurát. Sajnálom, de nem. Jaj, ugyan már biztos ismered az elektrocsúszkát. Sajnálom, ki kell ábrándítsam. Ne vonszod a segget, haver! Mi az ördög ez? Hol van mész? Ott mi? Wow. Uramisten! Le Uramisten! kell állítani. Elnézést, szabad lesz? Mit képzel, mész? Mit csinál? Hagyja abba! Mi a hézák? Csak feldobtam a partit. Magasba a kézzel! Nagy szemekkel nézel! Ha engem akarsz elnöknek! Ordítsd azt, hogy oh yeah! Oh yeah! Rázd a hátsót, Nagyi! Pattog, mint a labda! Pattog! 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 Látom, már kezdenek belejönni! Rázd magad! Rázd! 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 Na séta! Jól felráztad a partit. Még sosem láttam ilyet. Remek volt, csak kár ezért a tűzért. Na és te most merre? Hát nem is tudom, de holnap indul a kampány, bejárjuk az egész országot. Hazavigyelek? Ó, nem, még el kell takarítanom. Nem tudom, meddig fog tartani. Hát én tudok várni. Biztos, hogy nem? Kocsit is küldhetek, érted? Nem kösz, de most már tényleg mennem kell. Örülök, hogy újra láttalak. Én is, Csajci, igazán örvendek. Kaphatok egy jó étpuszi? Nem. Nem? Megyek már! Megy már! Tényleg mennem kell. Sok sikert, és hív majd föl, hogyha lesz egy kis időd. Rendben? Nem látod, hogy beszélgetek? Mész! Miféle őrület volt ez? Föl akartam dobni a hangulatot. Ha tényleg föl kell dobni a hangulatot, akkor majd én elintézem. Azt tegye, amit mondunk, Mész. Nem hiszem, hogy az embereknek tetszett ez a kis előadás. Nem. Remekül éreztük magunkat. Oltári nagy durranás volt. Neki Nézd, tetszett. nem érdekel, hogy mi tetszett neki. De tetszett neki, engem meg az érdekel. Drágám, mehetünk? Nem, hanem az se baj, én tudok várni. De ha sietünk, kapunk asztalt a Jezebelben. Jó estét, összeházasodunk. Egész kimerültem. Csak azt nem tudom még, hogy az esküvőnkre egy DJ-t hívjunk el, vagy egy zenekart. DJ zenekar, DJ zenekar, DJ zenekar, DJ zenekar, DJ zenekar. Örülök, hogy meghívtak ide a te és a méz hazájába, mert önök azok a farmok népe, akiktől a tojást, tejet, sajtot, vajat és szalonnát kapjuk, akik nagyjá teszik hazánkat. A tej jót tesz a testnek, és ettől az ország is jobb lesz.